Gyöngyösön ezen az útszakaszon szoktuk parkolni a párhuzamos parkolásokat, ezért is mutatom meg itt, és kezdjük a hátra párhuzammal. Vizsgán így fog elhangzani, hogy ezen az útszakaszon keressünk hátra párhuzamos parkolóhelyet, és parkoljunk is le. Körülbelül a tempó az ilyen 2-es alapjárat legyen, hogy nehogy túlmenjünk a megfelelő parkolóhelyen. Amikor már látjuk azt, hogy van valami gyanúsan jó hely, már ketyeghet balra az irányjelző, és húzódhatunk az előtte lévő autóra. Ez a szürke autóhoz. Körülbelül 1 méteres oldaltávolságra, mert amikor elhaladunk a parkolóhely mellett, akkor látjuk, hogy ez számunkra egy jó parkolóhely. Mert másfél autónyi helyet kell választanunk. Tehát előre gurulunk, körülbelül ilyen 70 centi oldaltávolsággal vagyunk a mellettünk lévő autóhoz képest, és igyekezzünk úgy megállni, hogy körülbelül a két autónak a fara az egy vonalba legyen. Amint ez megtörtént, mivel hátrafelé fogunk parkolni, ezért kapcsolunk egy hátramenetet, belenézzünk a tükörbe, középen hátra nézünk, van-e mögöttünk valaki. Csak kuplunggal fogjuk mozgatni az autót, ez egy dízel autó, itt nem kell bele gázt adni, szépen csak a kuplungnak a csúsztatásával fogjuk szabályozni a tempót. Mivel balra akarunk parkolni, ezért ahogy elindul kuplunggal az autód, intenzíven ütközésig tekerd be balra a kormányt. Ekkor elkezd az autó felvenni a 45 fokos szöget. Tudunk puskázni, hogy körülbelül az autó mikor lesz 45 fokba, hogyha jobb oldalsó tükörbe belenézünk, és meglátjuk a mögöttünk lévő autónak a két lámpáját. De viszont ez a parkolóhely az nem egy autónyi méretű, hanem másfél autónyi. Ilyenkor nem bízhatsz a két lámpában, hanem az úthoz képest kell az autódnak 45 fokosnak lenni. Tehát túl kell engednem a két lámpán, és azt kell figyelnem, hogy az autó orra az úthoz képest mikor lesz 45 fokos. És nagyjából ez most történt meg. Tehát jobbra másfelet visszatekerek a kormány, hogy a kerekem is egyenes legyen. És látjuk, jól elhagytuk a két lámpát. De újra hátrafele fogunk mozogni egyenesen, a patkának az irányába, szintén hátra nézünk. Indítjuk kuplunggal az autót, és azt figyeljük a bal oldalsó tükörbe, hogy az első kilincs mikor érkezik oda a patkához. Amikor az első kilincs oda érkezett a patkához, tehát felfekszik teljes mértékben a patkára, amin most az látható, akkor be kell húznunk az autónak az orrát. Tehát intenzíven, kuplung csúsztatásával jobbra eltekerjük a kormányt, és várjuk azt, hogy az autónk teljes mértékben merőleges legyen és behúzódjon a patkának az irányába. Amint ez megtörtént, megállítjuk az autót, marad a kormány teljes mértékben jobbra tekerve, mert ezen az íven majd ki is tudunk menni. De hogy a vizsgabiztos is tudja azt, hogy te végeztél a parkolással, kirakod üresbe, kéziféket behúzod, és ezzel jelzed számára, hogy szerinted ez a parkolás jó. És ez a parkolás jó, hogyha megnézzük, nyitjuk az ajtót, körülbelül egy 30 centis oldaltávolsággal vagyunk a patkától, tehát az számunkra megfelelő. Tehát működik az, hogy a kilincset felengeded a patkára, és viszonylag intenzíven betekered a kormányt. És jól fogsz leparkolni a patka mellé.